Go! Nem tudom, miért vállaltam be, most vagyok a híd közepénél. Hú, srácok, ide tényleg csak a bevállalósok jöjjenek. Hát így utólag már lehet, hogy nem kellett volna. Együtt indul újra. Szép jó napot, sziasztok! Üdvözlünk mindenkit Samui szigetéről. Nem maradunk itt sokat, éppen várjuk a kompot, és megyünk tovább Pangánra. Nagyjából fél órája szállt le a repülőnk, ugye Krabiról érkeztünk ide. Koh Phanganon fogunk eltölteni 5 éjszakát, és felfedezzük ezt a állítólag csodás szigetet. Egyébként úgy érkeztünk ide a Samui repülőtérre, hogy nem tudtam, hogyan fogunk átmenni Koh Phanganra, de egy kicsit azért túlaggódtam a dolgot, ugyanis a reptéren vannak ilyen kis utazási irodák, és ott tudtok foglalni komplett kombó jegyeket, tehát a repülőtérről kihoznak ide benneteket minivennel a kikötőbe, innen pedig átvisznek hajóval Phangan szigetére. Szóval néha jó csak itt sodródni. Egyébként négyünknek 1800 thai baht volt, együtt az autós transfer, illetve a hajójegyek. Szép jó reggelt, sziasztok! Ez itt az első reggelünk Koh Phanganon. Lejöttem ide a tengerpartra, egyébként itt van a szállásunk, ott az a bungaló, ilyen kis villák vannak, de majd meg fogom mutatni ezt a szállást, így első blikre nagyon jól néz ki. És fúj a szél, és azt néztem, hogy itt a napozó ágyak ugye lent vannak, de fölötte meg ezek a kókuszpálmák, és hát potyognak le a kókuszdiók ezerrel, úgyhogy nem egy életbiztosítás itt a fák alatt napozni. Hát nem tudom. Nézzétek, ott már lenn is van egy csomó kókusz. Nagyon közel nem ismerek oda menni a fa alá. Tel is tele van kókusszal. Na mindegy is, most egy picit még pihenünk. Kora reggel van, aztán megindulunk, felfedezzük a szigetet. De még itt akkor megmutatom a partot. Itt a kis tengerparti kutyik, szevasz! És nagyon visszahúzódott a víz. Addig, még amikor este kint voltunk, akkor itt volt a víz. És egy kis érdekesség. Ott van a hajóállomás, odaérkeztünk meg, és itt a tengerparton így ránézésre 400-500 méter, viszont autóval, taxival jöttünk át ide a hotelbe. Hát egy jó negyedórás út volt így utcákon keresztül Kasul. Persze a leggyorsabb út mindig az egyenes, de hát nem akartunk itt a homokban bőröndöket húzogatni. Egyébként majd körbe fogok menni, és megmutatom ezt a hotelt, hogy néz ki. Most egyelőre csak így egy nagyon gyors bejelentkezés. Jó a kókuszok. Ezt nézzétek, milyen babán néz ki. És itt van a parton közvetlen, ilyen medencés villa. Már kis pályás. Megyünk, sétálunk egyet itt a parton. Kókuszra vigyázz, potyognak.
És apa most megmutatja a halálos pörgőrugását. Ezt nézzétek. Itt még egy hotel a parton. Itt is ilyen kis bungalós. Megnézzük itt az éttermet és reggelizünk egyet. No, beültünk a Lime & Soda Hotel éttermében, megreggelizünk. A svéd asztalos reggeli 300 baht. Kipróbáljuk, aztán meglátjuk, hogy milyen. Ha beválik, akkor maradunk itt szerintem. Nagyon jól néz ki. Tök hangulatos kis beach bar. Gyümik. Ó, ezt nézzétek. Friss gyümölcsök. Jó pofák azok a mini banánok. Különböző műzlik, zöldségek. Ezek valami sült cuccok. Ott vannak a pékáruk. Sütikék. Sült lés, tojci, szenyók. Illetve tudtok kérni tojásrántottal, tükörtojást külön, úgyhogy most megrekelizünk. Ennek a Lime & Soda Beach Barnak elképesztő jó hangulata van, közvetlenül tengerparton. Egyébként a mi hotelünk mellette van, de az tök üres volt ott az a reggeliző, nem volt annyira szimpatikus, szóval lejöttünk ide ebbe az elképesztő kilátással rendelkező beach barba, a többiek még ott kajciznak. Itt van ilyen kis szurkolói zóna is, tévékkel, tudjátok nézni a futball VB-t. Úgyhogy ja. És a reggel is nagyon finom volt. A tenger még nagyon vissza van húzódva, úgyhogy medencézzünk egyet, aztán majd délután csobbanunk a tengerben. Minik már föl is avatták itt a medencét. Egyébként nagyjából üres a rezort. Emberrel még nem nagyon találkoztunk, úgyhogy nagyon jó így nyaralni. Csá, anya! És egyébként valami nagyon paradicsomi környezetben van ez a rezort. Itt tényleg el lehet ejtőzni. Ki se kell mozdulnotok. És hát ez a tengerpart. Wow! És szerencsére itt kókuszpálma sincs fölöttünk, úgyhogy nem kell azon rettegni, hogy fejbe kólint minket egy lezuhanó dió. A mai nap igazából a semmit tevésé volt a főszerep, és egyébként nem gondolta volna, hogy ebbe is el lehet fáradni. Hú, strandoltunk, medencéztünk, viszont így 6 óra fele megéheztünk, úgyhogy elindulunk be ide a városba, és keresünk valami kaját. Elvileg van itt egy tuti éjszakai piac, úgyhogy most meglátogatjuk. És a tengerpartról, a szállásunktól nagyjából 20 perc sétára van a Pantip Market. Úgyhogy most bemegyünk ide és körbenézzünk, milyen itt egy piac.
Na nézzük azokat a csodálatos kajákat. Finom nyársak. 10 bat egyébként szinte ingyen van. Van sushi is. Csirkés. Hello! Különböző emléktárgyak, bizsuk, karkötőket tudtok venni, nyakláncok. Ó, ezt nézzétek! Hatalmas kulák is vannak. Nagyon szép ajándék, ha esetleg Tájföldről vinnétek haza valami szuvenírt. Ó, nagyon cuki hamutartók. Itt egy fedett ételudvar. Itt is van mindenféle kajci. Még olasz is van. Burrítók. Ott is egy olasz. Ó, még görög is. És persze itt sem maradhat el a smoothie. Itt egyébként nagyon olcsó, csak 50 baht. Megnézzük, hogy milyen lesz. Biztos finom, ide nézzetek, de jók a friss gyümölcsök. És itt van káoszóleves, amit Chiang Mai-ban megkedveltem, úgyhogy szerintem kóstolok egy csirkés káoszólevest. Hello, one chicken khao soi. Summer nights and ocean lights. Oh, thank you. Thank you. Persze, hogy megy rá chili. Kapunk. Na, nézzük ezt a khao soit. Jellegzetes pirító tészta, alatta pedig a főtt tészta. De most csirkecombot tettek. Nagyon finom. És szerintem belefér még egy ilyen csülök is. Khao camu. Azt mondjuk egy khao camu. Salt air dancing through my hair. Golden sunlight everywhere. Time slows down beside the waves. Na és ilyen igazán autentikus környezetben fogom elfogyasztani ezt a csülkös cuccot. Jó néz ki. Még ilyen tában főtt tojás is van benne, rizs, valami szósz, saláta, illetve a csülök. Ez is volt finom. Eddig nem lőttünk mellé itt a kajákkal. És már régóta szemeztem ezzel a tában főtt tojással. Finom. Olyan nagy extrát nem érzek benne. De jó, a csülök viszont nagyon finom volt. Szép jó napot, sziasztok! A tegnapi nap semmit tevéssel telt, ma viszont elindulunk túrázni, eljöttünk a Koma partra, illetve megnézzünk egy tuti szigetet, a Koma szigetet, és ha szerencsénk van, akkor még teknősökkel is találkozunk, szóval a mai nap aktív lesz, és el is indulunk a parkba. És innen tudtok bemenni a dolgkötélpályákhoz. Itt van egyszer egy parkbelépő, és itt tudtak hátra menni a dolgkötélpálya recepciójához. És maga a környék is valami csodálatos. Itt van
Hátul ez a drótkötélpályás rész. Ezt nézzétek itt, kókuszpálmák. Hátul a dzsungel, wow. Itt pedig ez a klasszikus instás pálma. Ilyennél szoktak fotózkodni. Ez így meg van dőlve. Mondjuk ott is van egy csomó. Ja. És első lépésként kipróbálunk egy nagyon profi zipline pályát. Már be is vagyok öltözve, ide nézzetek, kis hajvédőháló, sisak, illetve rajtam van heveder. És elvileg 4 zipline-t fogunk kipróbálni. Úgyhogy hát nagyon izgulok. Uff. És mielőtt felmennénk a rendes zipline-ra, van itt egy ilyen kis gyakorlópálya. Megnézzük, hogy hogyan kell használni a kábelt, illetve a hevedereket. Éppen anya gyakorol. Don't move Okay. it. Only here. Yeah. Right. Please sit down first. Sir. Down first. Ready? Okay. 1, 2, 3, let's go! You could stand up, please. Okay. És ezt nézzétek meg! Azt a mindenit! So, see you later. Happy, but happy, don't worry. Happy. Happy, but happy. Two, one. Okay, sir. Are you okay? Thank you. Aha. Okay. És a drótkötélpálya jöttünk át, most pedig ezen a Skybridge függőhídon megyünk vissza a másik oldalra. Amiben vannak nagyon trükkös részek, de majd megmutatom. Fú, ez brutál, gyerekek. Azt a mindenit. Nem tudom, mennyi látszik, de ez a rész az valami borzalom. De azért haladok. És még fizettünk is érte, baszki. Közben a többiek már jönnek vissza. Én meg még sehol se tartok. Na de mindegy, megindulunk. Nem tudom, miért vállaltam be. Most vagyok a híd közepénél. Hú, srácok. Ide tényleg csak a bevállalósok jöjjenek. Hát így utólag már lehet, hogy nem kellett volna. Közben megnéz. Így néz ki itt a táj alattunk. Valami borzalom ezen menni. És még félúton se vagyok, úgyhogy megyek tovább. És a srác azt mondta, hogy megtanítja nekünk a pókemberezést. Én biztos, hogy nem fogok pókemberezni, meg döglött kutyába megyek le, de anya megpróbálja. Szerintem nem fogok kívánni, de mindegy. Gyerünk, gyere. Integes ki! Máshogy csak hozzani. Szavasz!
Oh. Sorry. Yeah, don't worry. Yeah. Látom. Megfogtam volna. Az van, srácok, hogy elképesztő élmény volt ezen a zipline pályákon csúszkálni, itt az esőerdő közepén. És a bátrabbak nyugodtan foglalják le ezt a hidas élményt is, lehet külön csak a drótkötőpályát, úgy akkor csak azt hiszem 1000 baht, ha benn van ez a híd is, plusz egy zipline pálya, úgy meg 1500, de ki fogom rakni ide az árakat, aztán mindenki döntsön bátorsága szerint. Hú, még mindig remeg a lába, elképesztő volt, de most indulunk is tovább, és megyünk egy jót snorkelezni. Nagyon jó volt ez a snorkelezés, és ahogy beértünk a vízbe, egyből találkoztunk a tekivel is, úgyhogy láttuk a teknőst. Kíváncsi leszek a felvételekre, még nem láttam őket, de szerintem nagyon szuperek lesznek. Ez tényleg maga a paradicsom. Most egy picit pihenünk, megvacsorázunk, aztán indulunk vissza a hotelba, de hát ezt nézzétek, valami elképesztő. Ott az a homokpad, ott lehet átmenni a Koma szigetre. Nagyon brutál, és ez a beach bar is nagyon tuti. Egyébként ezt a túrát Attilánál foglaltam, ő itt lakik a szigeten. Különböző programokat szervez, nyugodtan keressétek őt. Ide a videó leírásába bele fogom tenni a honlapja címét, ez a Pink Panthers. Úgyhogy ha itt jártok, akkor Pink Panthers. Azt a minden! Jézusom, micsoda! Hát jó, hogy nem indultunk neki. Elvileg oda megyünk fel, oda szikla tetejére. És egyébként azért is várom Bangkokot, azon kívül, hogy imádom. Hogy az végre nem kell lépcsőzni, hegyet mászni, hanem csak tömegközlekedünk, meg liftezünk. Jó lesz egy kis pihenés. És mindenki kapott valami menő mintát, nekem az apa felirat jutott.